Legyen meg a ez lyukat rá a belül. Ragyja meg a lábuntunk rajta. Oké. Úgy húzzál jobbra ma. Az milyen szűk? Hát a fiamé az egyéb lyukat. Rá, egyik lyukat. Úgy kihozom rá. Jön. Csak végetett volna, átmentem vele. De ügyesen csinálják, ezt látod? Hát így kell, és itt már venni. Adta meg a lábodat. Mire tudtad negyetek? Hát így tudom. Na, bacsatom megint. A csarkát egy. Sarkát húzom én. Na, Nem sok kell már. a fejedre húzom a... Ezt tudod, ez fizetlen jó? Persze, az érem. Ezeket úgy? Jó. Várjál már, mindjárt nekünk, mindjárt. Én ennyit tudjuk. Figyelj egy kicsit, hogy elfáradt az ember, hogy nem olyan egyszerű. Ja. A tetejét fog csak a csinálom, csak a tetejét. Zónál. Vaglám facom fogja. De nézd meg, milyen jót csinál Simi. Nézd meg. Látod? Mi akartak venni ilyen szűk csizmát? Vagy Ez a volt. fasz tudja. Csak bármi. Nem akadta rá. Nem, hát. Ne vagy az én Kecsi barátom. milyen ügyes? Azért De ne... már egy rend van még, Na, egy egy a nem, akkor házban. már egy kicsit kell. Nézd, az a Egyik béna. álmod. Hát most itt van annyi. Már nem sok kell. Már nem sok kell. Na, na. Fogd meg kettő az orrát, mert ugye kijön. Most már nem sok kell. Most húzod. Van, most annyi fűszer van itt neked. Papi baj, erre oda. A tökéletes kis. De most kéne Kecsónak meghúzni. Vagy levágd a csizma talpát, meg a térdén a lábát. De. Na. Azért jobban fáj a fejem, hogy a lábam mindenki jobb. Lehet be De kéne... most kéne Lehet Kecsónak be kéne húzni. szólni egy kis Mariannával. Most kéne, hogy húzzad, mert most kijött a sarka. Kijött a sarka. Én húznám Mi magát. akartak venni ilyen szűk? Nem bírom, A hogy nem fiamé nem hallod? Hát mindegy, hogy mi az így. Most Akkor kéne. nem veszik olyat, mint a fiam. Hát most hát te, mentem Brooklyn a PC-be, ez víz van. Ja, persze. Hát nem beléptem a vízbe, de nem áll. Na, kilódjál még egy kicsit. De most kéne megfogni. Most kéne, hogy Most kéne húzzad. megfogni. De most már ki van a sarka, most már megmozdított, már jönne. Próbálj csak. Most ma megpróbálom kijönni. Most már kijön neki. Na, fog. Na. Hogyan is nem... Most csinál. Húzzad, mert már megy, mozdul. Jó, Most megy lefelé, látom, ott van. Látod, hogy megcsinálta? Kettő megcsinálta. Ha csőd! Kettő megcsinálta már. Meg álltál. Hallod, meg álltál színűnek egy györgőt, mert mindjárt meghal. Egy így olyan. Hát ide.